eljutottunk egy darabig az elektromossággal, tudjuk, hogy van ilyen, hogy elektromos áram. Aztán azt vizsgáltuk meg, hogy ennek az elektromos áramnak milyen hatásai vannak. Soroljátok fel ezeket. Tehát az elektromos áram hatásai. Parancsolj! Fényhatás, időhatás, élettani, kémiai és... Legutolsó, amit bővebben vizsgáltuk, a mágneses hatás. Amikor a mágneses hatással kezdtünk foglalkozni, akkor hasonlóan, mint itt, régebbi anyagokkal is kezdtünk dolgozni. Én most kiosztok egy mágnest, minden egyitek ezt a lapot föléje teszi, egy pár helyen ezt óvatosan, és adok hozzá vasreszeléket is. Ezt a vasreszeléket rászokjátok erre a papírlapra, aztán majd továbbadjátok. Végig lehet egész óra végig kísérletezni. Mi üveggel végeztük el annak idején ezt a kísérletet, hogy egy mágnest, egy úgynevezett rudmágnest, állandó mágnest üveglap alá helyeztünk, majd az üvegre vasreszeléket szórtunk. Mit vettünk észre? Na most fogtátok és az egész vasreszeléket egyben rákötöttétek. Sózni, tehát következő. Ugye egy legegyszerűbb kísérlet sem olyan egyszerű, ugye? Hogy annak tűnik. Visszamegy a vasreszelék a dobozba. Majd szépen úgy, ahogy sózni szoktunk, mármint otthon, amikor segítesz főzni, ugye rámegy ide ide teszed, és körbe sózod így szépen. Igen? Elsőt megmutatom. Lehetőleg mindenhova egyformán, és a tapasztalat összegyűjtve, utána meg a vasreszelék összegyűjtve, és továbbadva. De én majd kérdezem is tőletek is, meg akik most újból ezt a kísérletet elvégzitek, mit látunk? Ez a vasreszelék rendezetlenül marad a papírlap felületén, vagy elrendeződik valamelyest, valami módon? Melyik? Rendezetlen marad ébresztő, vagy tessék? Elrendeződik. Minek tudjuk ezt be? Miért rendeződik? Tamás, itt vagyunk. Hát a mágnes. A mágneses térben. A mágnes hatására. És mit szemlélted? Már kezdted mondani. Mit szemlélted? Mit mutat meg nekünk? Ez a vasreszeléknek ez az elrendeződése. A mágnes környezetét, amit minek nevezünk? Így van, mágneses mező, vagy mondhatjuk, egy pár amit kezdtétek mondani, mágneses térnek is. Így van. Tehát megvizsgáltuk, hogy egy állandó mágnes körül tudunk bemutatni ezzel a kísérlettel, szemléltetni tudjuk, bizonyítani tudjuk, ez nagyon fontos, hogy a mágnes körül egy sajátságos környezet van. Nézzük meg egy másik kísérlettel, hogy ez az elektromos mező létezik-e, és az elektromos mezőnek van-e mágneses hatása. Ehhez egy tekercset használok, egy zsebtelepet, és hát értelemszerűen vezetékeket. No, meg írásvetítőt, hogy ezt láthatóvá tegyük, mi az, ami itt történik. No, hát nézzétek! Látjátok a iránytűket viszonylag rendezetlen állapotban, ha én ezt megkopogtatom egy kicsit a felületét, akkor ezek az iránytűk beállnak egy bizonyos irányba, most itt megfordulnak a vetítések miatt a észak-déli irány, de egy a lényeg, most ne emlékezzetek, erről csak annyit kell, hogy össze-vissza van az iránytűk mutatói. Nézzük meg, hogy tudunk-e ebbe valami rendszert, valami sajátságosat létrehozni. Hát zárom az áramkört, és tessék megnézni,
Tessék megnézni, itt mi történik. Itt az iránytű, ez a két pólus. Itt van a tekercs. A két pólusa északi, déli, de fordítva is lehet. Most nem ez a lényeg. A lényeg látható az iránytű mutatóiból, hogy eltérőek a két pólusok, mégpedig itt befelé mutatnak, itt pedig látjátok kifelé, és itt, ahol ezt nagyon nehéz látni, itt a csatlakozó pontok miatt, de ez is, itt, ha egy kicsit kijebb hozom, talán látható, hogy itt ez nem mutat se befelé, se kifelé, úgymond közömbös. Ez olyan, mintha most ezt a mágnest ide helyezni. Érthető? Mihez hasonlít ez? Igen, de akkor rajzolj, egy nyilakat rajzoljál, légy szíves, és akkor... Következőt szeretném azért itt, ha ebből a nyílból többet rajzolni, tehát ha ebből a nyilakból többet rajzolni, akkor sok kicsi nyíl lenne itt még, és ezeket a nyilakat még sok kisebb nyílra, sok kisebb mágnesre bontanám, vagy most se szerinted szólnék ide, akkor ezt az a fajta rajzolatot látnátok. Ezek vonalak, ezeket rajzoltam most már fel a mágnesek helyett, és ezeket, mivel egy erőteret, ahogy ti is mondtátok, mágneses erőteret, de egyben az elektromos erőteret is jellemzi, ezért ezeket úgy hívjuk, hogy erővonalak. Ha ide bele vasmagot helyeznénk, akkor ez az erővonal egyszer még erősebb, még sűrűbb lenne, még nagyobb hatással lenne mindazzal, amit kísérletezünk. Adok egy másik eszközt, ez is volt a kezetekben, nem baj, legalább többször használjátok, kicsit így meg kell rázni, és akkor ez a vasfeszelék ebben a műanyag rendszerben elrendeződik hasonlóan. Nos, ha megfelelő áramot biztosítok ide, növelem közben én a feszültséget, akkor ez a motor működni fog. Elektromosság, energia, mozgás, mi jut eszetekbe erről? Írjátok le ezt nekem a füzetbe, legyen szíves. Vagyis itt egy elektromágnes mozog egy külső mágneses környezetben. De most neked nem is a szerkezete érdekel, hanem ahogy mondtam, az energia átalakítás. Itt van egy folyamat. Mégpedig van itt egy energiaváltozás. Tessék! Mit tudunk az energia megmaradás törvényéről? Mit tudunk az energia megmaradás törvényéről? Tessék, parancsolj! Az energiája amennyivel a vele kapcsolat energiája csökken. Jó, most gyerek, légy szíves, álljál fel, és az osztály előtt van. Most mindenki a kísérletét egy pillanatra abba hagyja, ti is, és ide figyel mindenki. Egy tárgynak az energiája annyiban nőhet, amennyivel a vele kölcsönhatásban lévő tárgy energiája csökken. Igaz ez tárgyakra, igaz ez anyagokra, kölcsönhatás során életbe lépő folyamatokra. Köszönöm szépen! Vagyis azt mondjuk, hogy amennyivel az elektromos energia vagy a mező energiája csökken,
annyival nő a motor mozgási energiája. És ez az energiaszint változás plusz-minuszban ugyanannyi. Erről beszéltük helyesen. Van nekem egy ilyen eszközöm, amit már ehhez hasonló eszközt próbáltunk életre hozni Kristóf segítségével, de ez egy másik típusú, hasonlít a kerékpárral lévő dinamóra, úgy hívjuk, az is egy áramfejlesztő. Ugye, ha én ezt megpörgetem, akkor itt egy darabig egy másik eszköz segítségével a mozgási energiából elektromos energiát hoztam létre. Mintha ennek a folyamatnak a fordítottja lenne. Mert az is. Vagyis a mozgási energiából hoztam létre elektromos energiát. Csak hogy ezt ingyen évszázadokkal ezelőtt megelőzött egy angol tudós. Ki volt ő? Hangosan, hogy ők is hallják. Michael Faraday. Ez az eszköz, ahogy látjátok, áramot kapott, hiszen elektromos energiához jutott. Az energia közben fogy, tudjuk ezt, tanultuk a fogyasztást, de viszont mozgatta a mozgó részt, az az egész motort. Na most ez lehet távidarára is társai. Azaz nőtt a mozgási energia. Itt egy energia átalakulás zajlik. Mi van akkor, ha ezt fordítva tesszük? Gondoljunk végig. Mi van akkor, ha ez fordítva történik? Előbb ugye itt azért már szó volt, igaz a folyamat visszafelé. Persze akkor ugye a mozgási energia csökken, az elektromos energia megy ugyanannyival, elvileg, ha nincs energiaveszteség, jó hatásfokkal működik a rendszer, akkor az pedig nő, mégpedig mértékét tekintve azonos nagyságrendel. Vagyis, mit kéne itt most csinálni? Most ez áramot kapott. Mozgott. De nekem mi a célom most? Mi a célom? Mit hozzak létre? Áramot. Elektromágneses indukció elvén. Tessék, nézzétek az áramot. Mi az az eszköz, amivel mi áramot hoztunk létre, illetve az erőművekben áramot termelnek? Generátor, gyere rajzolt a generátor elé. Ugye? Remélem ez a füzetben rögzítve van, ugye? Kis füzetben. Igen. Ide rajzol. Akár ebbe a nyíl folyamatba ide. Generátor jelét. A két végét ott is nem kéne egy kicsit ott a érintkezőket kivastagítani egy picit. Mi azt szeretnénk, hogy ez most mit termeljen? Áramot. Azaz ez mi legyen? Generátor. Láthatóvá szeretnénk tenni, ahogy te is mondtad az elején, hogy ez az eszköz arra szükséges. Hát tegyük láthatóvá. Most akkor mozogjuk itt, vagy azzal csináljuk. Meg kéne mozgatni? Mozgass meg, légy szíves. Kicsit bátran. Van áram? Mozgási energia, hát ő lassan elfárad. Csökken az energiája. Közben pedig létrehoztunk elektromos energiát. Vagyis ő mit csinál? Áramot vezet. Mégpedig egy generátorral, ami minek az elvén működik. Mit tanulunk most már órákóta?
Elektromos hangosan. Állj föl, hogy hallják mások is, mert még a hátsó. Elektromágneses indukció. Erről van szó. Hát gyerekek, ez az óra, köszönöm egyszer, ez az óra az eszközrendszerével azt szolgálta, hogy ezekre az órákra sokat tanulók még alaposabban, az ez időtájt kevesebbet tanulók, pedig ha nem figyeltek rendesen az előző órákon, akkor megismerkedjenek ezekkel a jelenségekkel. Vagy azok, akik kevésbé emlékeztek, talán az emlékezetüket felidézve többet tudtok. És a fizika azért nagyszerű területe a világnak, tudománynak, mert nagyon sok mindent meg lehet kísérlettel is mutatni, aztán majd később ezt gyakorlati életben alkalmazni. Többször szó volt, hogy ezeket az eszközöket nem kint használjuk gyakorlatban, ezek csak modellek, egyszerűen azért, hogy megértsük a működésüket, és azon keresztül a fizika elveit, törvényszerűségeit. Köszönöm a figyelmeteket, tessék tanulni!